Hajrá, magyarok! Stúdiókoncert a Petőfi Rádióban Mákkatával. És Hegedűs Borival, illetve kis csapatával, akik itt vannak a Petőfi Rádió zenei stúdiójában. Láthatod is a Petőfi Rádió YouTube csatornáján. Sziasztok! Hello, szia! Bori, ugye nem érkeztél egyedül, itt van vele Templi Erik, Artisius Díjas zongorista. Így van, itt jobbomon. És Kontor Tamás gitározni fog veled, vagyis melletted. Igen. Így áll össze a csapatod. De mikor és hogy találtatok egymásra? Erikkel 2019-ben kezdtünk el együtt alkotni, vagy 2020-ban már, és az Altató című dalunk volt az első közös szerzeményünk, amit beadtunk a dal 2021-es műsorába, és amikor azt fölvettük a TomTom stúdióba, akkor találkoztunk először Kontor Tamással, akivel egyből nagyon szoros barátságot kötöttünk, és azóta együtt dolgozunk, és minden dalunkat együtt készítünk el. Felmerül azért az emberben a kérdés, hogy egy Artisius Díjas zongorista, mennyire van ideje egy Artisius Díjas zongoristának? Tehát gondolom azért sokan keresnek. Mennyire van időd? Ja, nála nincs mikrofon, csak húzogatja a válasz. Hát kevés időnk van egyébként sajnos, főleg a szezonban, ami még egy kicsit tart. A főszezon nyilván a nyár a zenészeknek, és akkor egyáltalán nincs időnk írni, alkotni, de most érezzük, hogy jön a tél, kicsit lenyugszunk, otthon vagyunk többet, és akkor jöhetnek újra az új dalok. És milyen a felosztás, akkor kírja a dalokat, kírja a dalszöveget? Erik a zeneszerző, én pedig dalszövegeket írok. A Tamás pedig általában hozzáad a lelkületéből, hangszerel, ötleteket adott a stúdióban, ott gyártjuk a dalokat. Hogy megy a dalszövegírás, mennyire nehéz? Hogy nagyon érzed? Nehéz, mert új pálya, és például, amit mondjuk az Altató című dalnak a dalszövegét már nem vállalnám, de azóta teljesen máshogy gondolkozok a szövegírásról, de tök jó észrevenni egy fejlődési folyamatot, és ez nagyon hosszú idő, és még kiforratlan vagyok, de igyekszem, és sokat gyakorlom. És hogy látod most az előzőekhez képest? Most sokkal több idő kell a dalszöveghez, mint ahogy akkor összecsaptam, és jónak találtam, és nagyon hittem benne egyébként. És most több véleményt kikérek. És néha fáj. Szakmai véleményt? Szakmai, csak is szakmait? Hát szüleimnek is el szoktam küldeni, tőlük még nehezebben fogadok el kritikát, de megrágom őket, és általában beépítem. Na akkor térjünk is az Anya című dalodra. Igen. Az Anya című dal is így készült, ahogy az előző felosztásban Erik a zeneszerző, én a dalszövegíró, és a Tomi pedig hangszerelte TomTom stúdióban, és ez a közös gyermekünk volt a dal 2022-es műsorában, amivel már tovább jutottunk, mint az Altatóval. És úgy általában az anyukákról szól, vagy te az anyukádnak írtad? Csak is az én anyukámnak írtam, de mindenki nyilván a saját anyukájának értelmezi. És milyen a kapcsolatod édesanyáddal? Nagyon jó. Jó barátok vagyunk. És amit azt szerintem nagyon fontos, hogy inkább vagyunk legjobb barátok, mint egy szülő-gyermek viszony, és abszolút bizalmas. Nagyon kíváncsi vagyok a dalra, úgyhogy Hegedűs Boriék érkeznek, tehát itt a Petőfi Rádió zenei stúdiójában nem csak hallani, hanem látni is lehet őket a Petőfi Rádió YouTube csatornáján. Jön az Anya című dal. Hajrá, magyarok! Magyar zene élőben a Petőfi Rádióban. S értettem szívének dobbanását, ázott szemén boldogság s fáradtság könnyei csillantak rám. Ha megtarthatnám, fénylő gyémántokká változtatnám, varázsolnám. Szóval végazt nyújtott, ápolgatott.
hazajönnék, ha elengednék, én visszajönnék. Visszajönnék. Hajrá, magyarok! Stúdiókoncert a Petőfi Rádióban Mákkatával. És Hegedűs Borival, aki itt van a stúdióban, és nem egyedül érkezett, Tenfli Erikkel és Kontor Tamással. Láthatod is őket a Petőfi Rádió YouTube csatornáján. Bori, te több tehetségkutatón is megfordultál. Ezek közül melyik volt a legemlékezetesebb, legkedvesebb számodra? Gondolkoztam ezen a kérdésen, és talán a legemlékezetesebb, kicsi voltam még, egyik legemlékezetesebb, nagyon sok versmondóra jártam, a nemzeti verseny, talán a 2019-es, amit meg tudtam nyerni, ami óriási meló, és arra nagyon büszke vagyok. A másik, ami eszembe jutott, meg még 12 éves voltam, és Olá Gergő volt az egyik zsűrije, és Győrben volt egy Szigetköz hangja tehetségkutató, és Feeling Good-ot énekeltem, és elmesélte, azt mondta véleményként, hogy mennyire jó, hogy rekeszteni is tudsz, mert 12 évesen, és azt jutott eszembe, hogy egyáltalán nem tudtam rekeszteni, csak be voltam rekedve, és most valamiért ez jutott eszembe, hogy ez nekem olyan kedves emlék. És van egy nagy elismerés, ami szintén érkezett az életedbe, Dés László által. Ő készített egy dalt a Magyar Dalszövegírók versenyén, pályázóktól által komponált szerzeményre, ugye válták a dalszövegeket, és így született meg Karát Anita dalszövegíró alkotása, amelyet aztán te énekelhettél el, a Szabad életről álmodom. Ez mennyire a véletlennek a műve? Ez teljesen a véletlennek a műve, és ez csodálatos történet nekem, szerintem. Az volt, hogy hullafáradtan a TomTom stúdióba lefeküdtem a kanapéra egy egész napos forgatás után, és odajött hozzám a Dorosmai Péter, a TomTom stúdiónak az igazgatója, hogy jaj, Bori, hogy figyelj, lenne egy meló, de látom, hogy nagyon fáradt vagy. Na, hát igen, na, elég fáradt vagyok, este 10 óra van. Mondom, akkor nem mondom, csak a Dés László kérni egy énekeféle. Na jó, hát akkor nem vagyok fáradt annyira. És akkor aznap este még elkészült ez a dal, és erre jutott a választás. Wow, ezért ez egy olyan komoly dolog, azt gondolom, és ez tényleg ennyire csak a véletlen nem múlt szerinted. És azért nagyon szép, mert erre a dalszövegíró pályázatra én is jelentkeztem, mint dalszövegíró, és nem jutott be a top 10-be a szövegem. Hát látod, tök csalódott voltam, és itt a nagyobb ajándék. Igen. Vagy így vagy úgy, de csak sikerült. Igen. Akkor. Nélküled megyek, van egy ilyen dalotok is, ami még nem jelent meg, ezt most hallhatjuk először itt a Petőfi Rádióban. Mit tudtatunk róla? Nagyon friss, Eriknek az agyából pattant ki ez a kis dallam, én pedig egy este gyorsan írtam rá egy szöveget, lehet, hogy nem egy végleges, de most nekem ez egy személyes kedvencem. Már fölvettük a TomTomban, de még nem hangszereltük meg, ezért most 100 zongorával elő fogjuk adni. És nektek. Miről szól? Hát egy ilyen függetlenedés, egy ilyen útralépés, egy ilyen kicsit önmagad megtalálása, kicsit Isten keresés, kicsit önmagad keresése, kicsit egy útonjárás, nincs konkretizálva. Na, akkor meghallgatjuk most itt a Petőfi Rádióban, Hegedűs Bori tehát élőben, figyelj! Hajrá, magyarok! Magyar zene élőben a Petőfi Rádióban! Hi.
hátizsákból mindent kiszórtam. Magammal sokat elsodortam. Csiszoltak, és én is csiszoltam. Nélküled megyek, nélküled megyek. Ezt mondom, és mégsem így teszek. Magyarok! Stúdiókoncert a Petőfi Rádióban Mákkatával. És Hegedű Borival, akinek kézzétek van egy ilyen szám, hogy Bori szomorú. Nehéz elképzelni, hogy szomorkodsz, mert vidám. Vidám lány benyomását kelted. Ha nem zenélsz, nem dalszöveget írsz, akkor egyébként mivel szokott telni a napot? Tehát milyen lány vagy? Csak hogy egy kicsit jobban megismerjük. Iskolás vagyok, Kőbányai Zenei Stúdióba járok nappal. Este pedig próbálok zenét szerezni, otthon vagyok. Egyébként itt élünk Pesten, már itt élek Pesten már 2 éve, szóval még fiatal vagyok. A suli teszi ki az életemnek a 80%-át. Mosonmagyaróváról indultál. Igen. Ehhez képest milyen a nagyvárosi élet? Jobban nekem való, úgy érzem, több a lehetőség, meg kinyílt egy kicsit a világ, barátok terén is, szakma terén is, mindenfelé. És milyen gyakran jársz vissza Mosonmagyaróvára? Hát amilyen gyakran tudok, akkor megyek, de mondjuk ha egy hónapban 2-szer le tudok menni, az már nagyon jó. És Bori mikor szokott szomorkodni? Bori legutoljára nagyon szomorú a Covid-ban volt, és akkor íródott ez a dal. Nem vagyok szomorú típus, pozitív embernek tartom magam, de akkor azért depressziós korszakomat éltem a Covid alatt. Akkor érettségiztem, és minden elmaradt. Nem láttam a barátaim, stb. És az Erik írta ezt a dalt a vigasztalásomra, amikor udvarolt, és megszületett a Bori szomorú ezzel a címmel. És ezt fogjuk most meghallgatni. Igen. Itt a Petőfi Rádió zenei stúdiójában. Nem csak hallani lehet, hanem látni is minket a Petőfi Rádió YouTube csatornáján. Hegedűs Bori mellett Templi Erik és Kontor Tamás van itt a stúdióban. Jön a Bori szomorú. Hajrá magyarok! Magyar zene élőben a Petőfi Rádióban. Hogy miért sírok én?
zenét vigaszom, magam gyógyítgatom, nem tagadhatom bánatom. A zenét vigaszom, mindig ezt hallgatom, szomorú, zavaros, múltba utazom, és jelenemben siratom. Magyarok! Stúdiókoncert a Petőfi Rádióban Mák Katával. És Hegedűs Borival, akit nem csak hallatsz, látsz is a Petőfi Rádió a zenei stúdiójában, vagyis a Petőfi Rádió YouTube csatornáján. Igen, így a pontos. Szedd össze magad, Kata. No hát, Bori, hol is hagytuk abba? Például, igen, azt nem is mondtam, de amikor még felvezettem, hogy jössz, hogy te ugye népdalénekesként kezdted a pályafutásodat. Ma már más stílus jellemez, a popig és a szólig, hogy jutottál el? 12 éves voltam, amikor apukám megkérdezte, mert addig csak népzenével foglalkoztam, de egyre több Whitney, Kim Barrett, Lala Hathaway, Eric Bennett, főleg Amerika érdekelt, és megkérdezte, hogy népzene, és akkor valami konzervatórium, és akkor hegedültem is 5 évig, meg népdaléneklés, hogy akkor azt folytatom komolyan, vagy akkor nekiállok a könnyű zenének. És volt egy vízválasztó, és akkor Havas Lajoshoz kerültem magenének tanárhoz, és a könnyű zenét választottam, de nem hagytam el a népzenét se teljesen, néha visszakacsingat az életembe, és azóta a könnyű zene, popzene szól, ami jön. Uh-huh. Igen, ezeket lehet jól vegyíteni szerintem manapság, már ugye hallottunk egy-két ilyet, és szerintem nagyon jól tud működni egyik a másikkal. 2023. februártól pedig állandó vokalista vagy Táptrai Tibor legújabb zenekarában, a Godfatherben is. Igen. Ez remélem nem a véletlen műve volt, mint a Tés László. De ez is, minden ilyen véletlen. Nem jelentkeztem, nem kopogtattam ajtón, helyettesíteni mentem az akkori vokalista lányokból az egyiket, és nagyon jóba lettünk a zenekarral. Ők nekik más merre ment az útjuk tovább, én pedig engem meg szerettek, én is nagyon megszerettem őket, és akkor mondták, hogy maradhatnál véglegesre, és azóta egyik életem egyik kedvenc projektje, óriási megtiszteltetés ott lenni. Na hát mindig jó időben jó helyen lenni, igen. Akkor valahogy ez járja körül az eddigi szakmai életedet. És mennyire tartod akkor ehhez mértem magad szerencsésnek? Hát nem tudom, nem is szerencsének mondanám, hanem hogyha Jóisten által kitaposott úton járok, és erre nem térek le rossz irányba, akkor szerintem akkor a kezembe a dolgokat szépen, és azokkal élni kell, meg észre kell venni a lehetőségeket. Szerencsében annyira nem hiszek, inkább véletlenek, meg megírt útban hiszek. Igen, hiszen azért a tehetség is kell, hogy párosuljon hozzá, csak úgy nem lehet beugrani énekelni bárhova. És mi helyzet az unalmas felnőttekkel, Bori? Tom, vannak itt? Itt nincsenek, a stúdióban nincsenek. Akkor jó. A világban vannak sokan. Egyébként ezt a kisugom iklette ezt a dalt, aki nekem célozta ezt az üzenetet, meg Eriknek egyébként, hogy barbizni akart velünk, és azt hiszem, és hogy mi meg nem akartunk barbizni, és hát, hogy a felnőttek miért nem játszanak már? Nagyon unalmasak a felnőttek. És basszus, igaza van, és akkor ebből írtam egy dalszöveget, amire Erik írt egy dalt. Kíváncsian várjuk, akkor ezzel folytatjuk tovább a Petőfi Rádió zenei stúdiójában, Hegedűs Bori. Hajrá, magyarok! Magyar zene élőben a Petőfi Rádióban. Thank you.
sötétségből nézd, és lásd a szépet, mi benned él. Micsoda görbetükör. Hegedűs Borid láthatod, hallhatod, illetve Templi Erikát és Kontor Tamás. Nagyon szépen köszönjük nektek. Van egy új formáció is, még gyorsan erről nem esett szó, egy közös projekt Vecsei H. Miklóssal. Igen, a Cube nevű formáció, és legközelebb a MIPA-ban fogunk fellépni október 25-én, és meg is jelenik a legelső klipünk. Na, sok sikert hozzá, kíváncsi, várjuk ezt is, és köszi, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen.